Üdvözlöm a villanyszerelő szakembereket. Egy rövid megjegyzés ehhez a szerelvénydoboz tengelytávolsághoz. Az LVP-nek igaza van, 71 mm a tengelytávolság a dobozok közt, a sorolható dobozoknál. Ez a sablon, ez közel 92-93-ba vettem. Ez a Kaisernak a termék, ezt biztos sokan ismerik. Ettől a ponttól eddig a pontig, a következő pontig, ha jól látom, ott látszik 71 mm, és itt látszik mellette egy másik szám is, ez az egy 91-es szám. Tehát a 71 az, amikor egymás mellett van sorolva a doboz, a 91 az pedig egy távtartással, mondjuk a gyenge áramú részhez csatlakozható. Na, köszönöm szépen, sziasztok!